Sziasztok! Én Renától vagyok, és ez pedig itt a kezemben a frissen megjelent Xiaomi 14T. A T-széria volt az utolsó hiányzó láncszem a 14-es kollekcióból. A T betűvel ellátott modellek általában kamerást fókuszt kapnak, de a betű nélküli modelleknél olcsóbb árat, és így van ez itt is, kiváló éjszakai fényképezést és fejlett mesterséges intelligenciát ígérnek, árban pedig 240 000 forinton indult el. Érdekel? Akkor kezdjünk! A kicsomagolás már a Xiaomi-nál is más, mint régen, vékonyabb doboz alapján már számítani lehetett rá, többé itt sincs töltőadapter a dobozban. A dobozban egy kisebb doboz van felül, ebben van a kézikönyv, a töltőkábel és egy szilikontok. Apropó töltőkábel, a másik vége USB-A-s. Ez alatt a csomag alatt van maga a telefon egy papírba csomagolva, hozzám ebben a kék titán nevezetű színben érkezett. Nézzük is meg közelebbről. A design szerintem kellemes, anyaghasználat terén egyébként alumíniummal és üveggel találkozunk, a titán megnevezés csak a színre vonatkozik, mondhatni marketing. A telefon nagyon egyben van, kellemes kézben tartani, és a nagy mérete ellenére nem számít nehéznek. Az összes gomb a jobb oldalra került, a bekapcsoló gomb textúrált felületet kapott a jobb érzékelhetőség érdekében. A telefon tetején van infra is, így távirányítóként is használható. A kamerasziget méretes, és messziről 4 kamerának lehet hinni a felhozatalt, de nem, az egyikben csak a 2 tonosú LED villanó kapott helyet. Van vízállósága is, IP68 szabványt kapott, így a vízbe merülést is bírni fogja. Nézzük is ezt a hatalmas kijelzőt, 6,67 hüvelykes Crystal Res AMOLED kijelző került bele, 1,5K-s felbontással, 144 Hz max képfrissítési rátával. Elég komoly darab, HDR10+, Dolby Vision, 68 milliárd színárnyalat megjelenítés, 3840 Hz PWM dimming, 100%-os DCI-P3 szintén lefedettség jellemzi, és brutál erős 4000 nites pontszerű fénysűrűséggel büszkélkedhet. Ezek alapján gondolom nem kell elmondanom, hogy ez egy rendkívül komoly panel, jól kalibrált, szépek a színek, nagyon jó a HDR megjelenítés, tűpontos a képe, tényleg remek, kiemelkedő darab a kategóriájában. Van Always On Display funkciója is. A kijelző kávák azok pedig vékonyak és egyenlőek mindegyik oldalon, ez nem feltétlen alap ezen a szinten. A kijelző védelméről nem tudni pontosan, hogy milyen üveg gondoskodik, valószínűleg Gorilla Glass 5, illetve van rajta gyárilag egy fólia is. A kijelző alatt van az ujjlenyomat olvasó szenzor, ez jól gyorsan felold és pulzust is tud mérni extra gyanánt. A hangzás jó, a beszédhangszóró és az alsó hangszóró adja a sztereót, hangosan és tisztán szól, nincs rá panaszom, egyedül a maximum hangerőn torzul egy picit. Nézzük meg a hardvert, ami most a MediaTek-től jött, Dimensity 8300 Ultra. Ez egy ilyen felső középkategóriás és nagyon hatékony chip. RAM-ból 12 GB van a fedélzeten, tárhelyből 256 vagy 512 GB-os opció kapható, ráadásul a leggyorsabb UFS 4.0-es szabványú tárolók ezek. A RAM-hoz virtuálisan is hozzáadhatunk a tárhelyből. Ezzel a hardverrel a telefon használata gyors, akadásmentes, simán megy minden, mint kés a vajon. A benchmarkokon erős középkategóriás számokat látunk, mind CPU, mind GPU terén is. A stressz tesztet kvázi 100%-os teljesítménnyel hozza, a chip nagyon hatékony és nem melegszik, ilyenkor is csak langyos a készülék, nagyon jól eltalálták a teljesítmény és a hatékonyság egyensúlyát. Normál használat mellett egyáltalán nem melegszik. Játékok esetén mindent nagyon szépen elfuttat, jelenleg pedig azért 1,5K-t kell kirenderelni, de nincs probléma, sima ügy, az Asphalt Legends meg sem kottyan neki. Adatkapcsolat terén Dual Nano SIM, valamint eSIM lehetőség is adott, Wi-Fi-ből 6 e-szabvány van, Bluetooth-ból is az 5.4-es van benne. A telefonbeszélgetések és a jelerősség is kiválóra vizsgáztak nálam. Szoftver. HyperOS operációs rendszer, Android 14 alapon, jelenleg ez a legújabb. Személyre szabható, stabil rendszer ez, rengeteg funkcióval. Nekem tetszik, jó használni, szeretem. A fő funkció, hogy most már a Gemini is bele van integrálva, használható az összes AI funkciójával, mint például az élőtolmács, szövegösszefoglalás,
vagy Live Chat Gemini-jal, valamint már itt is van Circle to Search, azaz képkarikázás után megmondja, hogy mi az, amit bekarikáztál, de ez sajnos csak október 6-án jön majd, így ezt nem tudtam bemutatni nektek, de pontosan ugyanúgy működik, mint ahogy a Samsungokon már láthattátok. Az AI-nak vannak fotószerkesztős aspektusai is, például kitörölhetők tárgyak a fotókról, ebből már van egy Pro nevezetű variánsa is, vagy akár a fotók is kiterjeszthetők az AI segítségével. A szokásos funkciók is megvannak és jól működnek, mint például a multitasking, lebegő ablakok is vannak, vagy osztott képernyő is a megszokott módon használható, akár egyszerre 3 app is használható így. Előre telepített appokból szerencsére csak néhány eleve népszerű van rajta feltelepítve, a gyári és a Google alkalmazásokon kívül. A támogatását tekintve 4 fő rendszerfrissítést fog kapni, azaz Android 18-ig megy majd el, valamint 5 év biztonsági frissítés az ígéret. Hogyha érdekel részletesebben ez a rendszer, ide fentre kattintva elérhető a HyperOS bemutató videóm. A telefonban egy 5000 mAh aksi gondoskodik az üzemidőről, az egy napot azt simán kibírja a telefon, átlagosnál intenzívebb használattal is. A PC Mark üzemidő teszten elért 13 óra 40 perces idejével átlagos középmezőnyben van. Tölteni vezeték nélkül nem lehet, csak vezetékesen 67 wattra képes a Hypercharge technológiával, de ugye ehhez megfelelő adapter beszerzésére van szükség. Én ezzel a 120 wattossal töltöttem, amit 13 000-ért kínál a Xiaomi. A teljes feltöltés 52 percet vesz igénybe, ami nem rossz érték. A hátlapon 3 kamera van, az optikákat a Leica fejlesztette közösen a Xiaomival, látható is a Leica Summilux felirat. Az elsődleges és a telefotó is 50 megapixeles felbontású, míg az ultraszéles 12 megapixel. A selfie kamera 32 megapixeles. A kamera appa szokásos, van kétféle Leica képfeldolgozási lehetőség, a vibráns színek vagy az autentikus színreprodukció. Én utóbbit használtam a fotókhoz most is, jobban tetszenek ezek a drámaiabb hatású képek az erős színekkel szemben. A kamera app használata nagyon egyszerű, a képek nagyon gyorsan készülnek és a képfeldolgozás is gyors, az új Fusion LM AI képfeldolgozó rendszernek köszönhetően. Nos, ez egy kamerás képességekkel kiegyezett telefon, úgyhogy nézzük is akkor a fotókat. A teszt időszak alatt végig borongós volt az idő, az eleve kontrasztosabb autentik színprofillal eléggé ilyen drámai hatásúak így a fotók. Az elsődleges felvételei remek minőségűek, a fotók részletesek, jó színekkel, jó dinamika tartománnyal és kontraszttal dolgozik a készülék. Ezen a szinten nincs mibe belekötnöm. Az ultraszéles képeit is elég jónak találom, de érezhetően kevesebb részlettel dolgozik, de alapvetően teljesen rendben vannak ezek a fotók is. A telefotó felvételei is jók, kétszeres nagyítást kínál, ami 50 mm-es gyújtótávnak felel meg. A fotók teljesen jók így is, de ez a kamera alapból inkább a portrék miatt került be, azért nincsen nagyobb nagyítás. A portrék szuper minőségűek, nagyon jó a háttérelválasztás és a bokeh hatás is. Szoftveres Leica portré stílusok most is elérhetőek, ezekkel lehet bőven kreatívkodni, van 4 gyújtótáv is. A selfie-kkel is elégedett vagyok, ha ideálisak a körülmények, lehet jó képeket készíteni, de részletességben még mindig lehet kifogásokat találni. Éjszaka automatikus éjjeli móddal gyorsan készülnek a fotók, a kategóriájában egyébként egészen jók, de néha vannak olyan részek, amiket nagyon agresszíven élesít, és néhány részletet pedig eléggé kifényesít, emiatt néha érdekes hatása van az összképnek. Az ultraszéles sokkal lágyabb képeket készít, esetenként a színek is mások, mint az elsődlegesnél, nagyon durván dolgozza fel a fotókat, néha ilyen rajzfilmszerű végeredményt kapunk, ezek nekem nem tetszenek. A telefotót nehéz értékelni, mert kevés fényben nem használja a telefon, helyette inkább az elsődleges zoomolja digitálisan. Így a kétszeres nagyításban készült képek is gyakran elmosodottak lesznek, és néha furcsa duplázódások is vannak, például az erős fények körül látható. De itt az éjszakai képeken volt a marketing fókusz, amit őszintén nem értek. A kivételes éjszakai fotózástól attól messze van, az elsődleges képei azok jók, de a két kiegészítő kamera az teljesen átlagos a kategóriájában. Videók terén 4K 60 képkocka a maximum rendezői módban az elsődlegesnél és a telefotónál, az ultraszéles és a selfie 4K 30-ra képes. A videókkal elégedett vagyok, sok a részlet, szépek a színek, szép a mozgás megjelenítés és jó a stabilizálás is, séta közben is ügyesen dolgozik a stabilizálás.
Az ultraszéles felvételei jó fényekben teljesen korrektek, ez teljesen jól használható. A telefotó jól stabilizál és remek felvételeket tud készíteni nappali viszonyok között, de arra vigyázni kell, hogy ha a felvétel közben váltasz rá, akkor az elsődleges kroppolja nem vált át a telefotóra. Éjszaka a felvételek zajosabbak, de az elsődlegessel egészen jó videók készíthetők, látszanak a részletek is. Az ultraszéles felvétele az sokkal zajosabb, lágyabb, ez a kategóriájában teljesen átlagos. A telefotóval éjjel nem lehet videózni, az elsődlegest használja a digitális zoomban, a felvételek olyanok is. Éjszaka érdemes az elsődlegesre támaszkodni. Ez volt tehát az új Xiaomi 14T tesztje. A 13T-hez képest van fejlődés, bár csak marginális. Erősebb a hardware, a kijelző ugyanaz, csak fényesebb, valamint jobb az üzemidő, és most már vannak AI funkciók, illetve talán egy picikét jobbak a fotók, mint tavaly. A kialakítás, a kijelző és a töltése szinte megegyezik a tavalyi modellével. Az ára pedig 240 000 forintról indul listaáron, 256-os tárhellyel is. Most október 6-ig a résztvevő hivatalos partnereknél egy Xiaomi A32 2025 televíziót adnak mellé, ami viszont hát úgy azért elég erős érv tud lenni. A telefon tényleg jól sikerült, és tudom ajánlani, de azért ezen az árszinten temérdek konkurens található hasonló specifikációkkal, viszont például a Samsung konkurensénél jóval olcsóbb, egy S24 FE ugyanis 300 000 forint és csak 128 GB-s tárhellyel bír. Ti mit gondoltok az új Xiaomi 14T-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnének még hasonló mobiltesztek. Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napod, viszlát a következő videóban!